Miért hoztam létre ezt a csatornát, és miért nem folytattam tovább? Úgy vettem észre, hogy Magyarországon nincsen nagyon olyan csatorna, ami szórakoztató módon, humorosan oktatná a matematikát, olyan szinten, mint ahogy én elképzelem, hogy milyen szinten lehetne ezt csinálni. Például ott van a Mateking oldal, ami amúgy nem is egy YouTube csatorna, bár azt hiszem YouTube-ra is gyártanak videókat. Ott viszonylag humoros, bár még mindig eléggé sterilnek gondolom, és akit még ismerek, és még talán humorosnak nevezhető, ténylegesen, az Retkes Péter, akinek azért elég vicces neve van. Ő gyártott olyan matek oktató videókat, amik azért viszonylag humorosak, de nem fő célja a csatornának, hogy humorosan adja át. Nekem fő célom volt az, hogy teljesen az alapoktól kezdve kezdjem felépíteni a videóimat, szóval tényleg az összeadással kezdve egy-egy számok esetén is. Ezt a célt szolgálta az első videóm, az összes videómat látva nem ennek megfelelően csináltam meg. Viszonylag hosszabb videót csináltam az összeadásról és a kivonásról, nem pedig részletekre bontva. Ez az egyik oka, hogy amikor én megcsináltam a harmadik videómat, mértékegységváltásos videómat, akkor éreztem, hogy én ezt nem jól kezdtem el, és nem akartam tovább folytatni. Azt, hogy miért nem kezdtem újra, úgymond, azt a videó második felébe fogom elmondani. Kicsit be vagyok rekedve. Elmondom, hogy mit tervezek, és ez csak terv. Még nem biztos, hogy meg fog történni a megvalósítás. Rajtam múlik, és mivel még nem teljesen bízok magamban, ezért nem ígérek semmit. Szeretném, hogy az ezután következő videó az a matematika oktató sorozatomnak az első része legyen, amiben tényleg teljesen az alapoktól kezdem, azaz bemutatom a 10-es számrendszert, szóval 1-től 0-ig a számokat, és hogy mit jelentenek. Igyekezve nem nagy ugrásokat téve, szóval nem az, hogy csinálok egy videót az összadásról és kivonásról, aztán a szorozásról és osztásról, aztán pedig a mértékegységváltásról, hanem viszonylag rövidebb videókat akarok csinálni, ahol igyekszek mindent átadni, amire szüksége lehet egy gyereknek, vagy egy nem gyereknek, ahhoz, hogy fel tudjon zárkózni odáig, ahol éppen tartania kéne. Úgy akarom felépíteni a sorozatot, hogy ha valaki megnéz egy videómat az alapján, hogy mire van szüksége, tegyük fel, 7-es az illető, és a hatványozás kapcsán talál meg egy videómat, megnyitja, és éppen ott mondok valamit, és esetleg nem érti, hogy miről beszélek, akkor az azt jelenti, hogy valahol visszamenőleg hiányos a tudása, és legyen lehetősége arra, hogy ő vissza tudjon ugorni egy előző videómra, ahol az, ami neki kimaradt, vagy elfelejtődött, meg tudja nézni, és ennek köszönhetően az aktuális témát, amit tudnia kell, azt el tudja sajátítani. Igyekszem majd minden videómban mondani, hogyha egy bizonyos dolgot magyarázok, és azt nem érti, akkor melyik videóhoz ugorjon vissza, hogy azt végignézve utána már értse. Ezzel az a célom, hogy magántanár nélkül is fel tudjon zárkózni az illető, és ne kelljen súlyos összegeket kicsengetni azért, hogy esetleg ne bukjon meg fél évkor vagy év végén az illető, vagy esetleg nem 3-ast akar, hanem 4-est, nem 4-est, hanem 5-öst akar, és kívülről belülről akarja tudni a matematikát, mert érdekli, vagy szereti, vagy mind a kettő, vagy a megfelelőség kényszerének megfeleljen. Ugye ha YouTube-ra tartom a Mit is? Szóval, ugye ha YouTube-ra tartom a tartalmat, a célom az lenne, hogy mindent, amit a YouTube-ra felrakok, azért ne kelljen fizetnie senkinek, hanem csak az idejével fizet. Azzal, hogy megnézi a videómat, és esetlegesen, ha később véletlenül én a nézettségből tudok pénzt keresni, akkor abból keressem a pénzt. A nézőnek csak internetre van szüksége, meg egy eszközre, amin a YouTube-ot tudja használni. Ezen felül nyilván szeretnék magántanár is lenni, mert vannak azok a személyek, akiknek szüksége van arra, hogy tudjanak kérdezni, és amikor felteszik a kérdést, akkor azonnal tudjon rá válaszolni valaki, erre megfelelő a magántanár. Ezen felül egy másik sorozatot is el akarok kezdeni, 2 okból kifolyólag.
Az egyik oka az, hogy saját magamnak megfeleljek, ami azt jelenti, hogy én el szeretném érni azt a szintet, hogy egy matematika emelt érettségit, fontos, hogy emelt érettségit, függvénytáblázat nélkül is 100%-osra tudjak megcsinálni. Nyilván erre még a legjobb tanárok többsége se képes, hogy feltétlenül egy emelt matek érettségit függvénytáblázat nélkül 100%-osra megcsináljon, mivel mindenki tud hibázni, fontosak a körülmények, milyen kedve van az embernek, milyen napja volt, mennyit evett, mennyit aludt, mennyit ivott, mármint fizet, de én el szeretném érni ezt a szintet, mert akkor felelnék meg saját magamnak. Ez is az egyik oka, miért én nem folytattam a videóimat, mert én addig nem akartam elkezdeni, ameddig ezt a szintet el nem érem. Aztán nyilván folyamatosan vitatkoztam magammal, hogy mi a fasz értelme van annak, ne csináljam meg azt a videót, ahol a 10-es számrendszerről beszélek, miért ne csinálhatnám meg, miért kéne ahhoz magas szintű matematika tudásomnak lennie. Így aztán ennek köszönhetően úgy döntöttem, hogy mégis elkezdem, anélkül, hogy én tudnék mindent 100%-ra. Amúgy a sorozatnak az lenne a lényege, hogy először az összes matematika középszintű érettségit megcsinálnám függvénytáblázat nélkül, minden szabályt betartva, amit amúgy is be kéne tartani érettségikor. Fontos, hogy függvénytáblázat nélkül akarom csinálni, hogy nagyobb kihívás legyen, és az lenne a cél, hogy tegyük fel, megcsinálom az első 2005-ös tavaszi középmatek érettségit, megcsinálom az egészet, aztán pedig kijavítom, és ami hibákat követtem el, azokra én felkészülök. Szóval ami hibákat követtem el, azokat a témákat jól átnézem, ami hiányzott nekem, azokból mind felkészüljek, és úgy menjek a következő érettségire. Ugye a második ok, miért én ezt akarom, hogy bemutassam, hogy én, mint 28 éves matematikát nagyon szerető illető, aki szeretne nagyon jó tanár lenni, és szeretne egy nagyon jó oktató videósorozatot csinálni, mennyire hiányos a tudása valójában. Még akkor is, hogy ha nagyon jó vagyok matekból, de az ember, ha nem gyakorol, nagyon sokat tud felejteni, el se tudja hinni, hogy mennyit. Csak akkor jön rá, amikor egy feladat jön vele szembe, és azt veszi észre, hogy ő emlékszik arra, hogy ezt tanulta, de egyáltalán nem emlékszik, hogy ezt hogy kell megcsinálni. Vagy arra gondol, még akár, basszus, erre nem is emlékszem, hogy vettünk ilyet. És amikor elkezdi csinálni, akkor kezd rájönni. Valami rémlik, de nem emlékszem pontosan, hogyan kell megcsinálni. Mondom a példámat. Én volt barátnőmnek a hugát korrepetáltam, és pont a logaritmust vették. Ugye baráti kedvességből korrepetáltam, legtöbbször. Amúgy én annyira nem akartam, de azért mentem, hogy ezzel is azért a matek tudásomat gyarapítsam. Vagy a meglévőt rögzítsem jobban a memóriámba. Na és érettségi után 3 évvel korrepetáltam logaritmusból, és úgy volt, hogy sose tudtam, hogy amikor megyek, mit kell korrepetálnom, hanem ott derült ki. És hát ott derült ki, hogy akkor most logaritmus kell korrepetálnom. Na én teljesen elfelejtettem, hogy a logaritmus hogy is működik, és végül úgy korrepetáltam őt, általában ilyenkor, ha ilyen volt a téma, hogy én nem emlékeztem rá, hogy megnéztem a füzetét, amit írtak. Vagy lehet, hogy meg se kellett néznem, hogy mit írtak, hanem őtőle kérdeztem meg. Szóval éppen akit korrepetálok, hogy te mit tudsz, ez a logaritmus hogy működik. És az alapján, amit tud, és elmond nekem, annak köszönhetően eszembe jut, hogy is működik. És utána én kezdem el őt korrepetálni, és végül mindig el lett érve a kitűzött cél, de valójában ennek köszönhetően 4-eseket és 5-öseket írt. Úgy, hogy azelőtt 1-eseket, meg 2-eseket és max. 3-asokat írt. De hihetetlenül rosszul érezném magam, amikor én most mennék korrepetálni, és nem baráti szívességből. Hozzáteszem, hogy akkor is kevés pénzért dolgoztam, szóval nem csak baráti, hanem azért üzleti szívességből is. Szóval az már nem szívesség. De ha én most ténylegesen azt mondanám, hogy jó, én már pedig azzal a tudással, ami van, én elkezdek korrepetálni. Az egyik az, hogy minimum szeretném tudni azt, hogy akit majd fogok korrepetálni, miből kell majd korrepetálnom. Mert ha olyan témából, aminek most jelenleg nem vagyok a helyzet magaslatán, akkor legalább fel tudjak előre készülni belőle. Szóval így még talán korrepetálhatnék is, de mi van, ha valaki megkeres engem, és azt mondja, hogy fú, hát én nem tudom, majd jössz, és akkor majd megnézed, hogy miből kell korrepetálni, elmegyek, kiderül, hogy nem tudom, és mekkora nagy égés.
Szóval miközben csinálom az oktató videókat, amihez nem kell matematikusnak lenni, addig én el akarom kezdeni ezt, hogy először a középszintű matek érettségiket így megcsinálom, igyekszem humorosra megvágni a videót, és közben magamat adom, és valójában ennyi egyelőre arról, hogy mit tervezek a YouTube csatornámra gyártani. Akarok egy másik csatornát is csinálni, ahova minden olyan tartalmat fogok gyártani, ami mondhatni én vagyok, ami engem érdekel, de ott is leginkább a információ átadása lesz a cél. Oda jelenleg olyan videóterveim vannak. Az egyik az, ami remélem egy videó lesz, hogy le akarok szokni a cigiről, és ezt egy bizonyos kihívással akarom megvalósítani. És erről csinálok majd egy videót, ahol megosztom a tapasztalataimat, az érzéseimet, a nehézségeimet, és szépen ki tudjuk vesézni, hogy milyen érzés is az, amikor szépen fokozatosan szoksz le a cigiről, és nem egyszer csak hirtelen lerakod, és megnézzük, hogy egyetem működik-e, mert lehet, hogy belebukok. És ha belebukok, azt is felrakom. Olyat is akarok oda gyártani, hogy például a Bibliát részletesen kielemezni. Én, mint agnosztikus ateista, ami azt jelenti, hogy nem hiszek Istenben, de nem zárom ki a létezését, és nem tudjuk bizonyítani sehogy se, hogy létezik. Ezért fölösleges azon ügyködnöm, hogy bizonyítsam, hogy nem létezik, mert nem lehet. De szépen elejétől a végéig el fogom olvasni a Bibliát, és bizonyos szakaszonként megállok és kielemzem, ami ott van. Elmondom a meglátásaimat, rengeteg ellenérvemet paradoxonokkal kapcsolatosan, és elmondom, hogy mit érdemes tanulni belőle, akkor is, hogyha nem hiszel Istenben. Mert ha nem is létezik Isten, de történelmi tény, hogy Jézus létezett, ami már nem tény, hogy ami a Bibliában szerepel, azokat ténylegesen megcsinálta. De rengeteg pozitív dolgot lehet tanulni az empátiából. Inkább az új szövetségből, az ószövetségből nem. És nem mellékesen, magammal kapcsolatosan szeretnék tartalmat gyártani, azzal kapcsolatosan, hogy én 2,5 éve mély depresszióba estem, és még mindig nem jöttem ki belőle. És ugye most videónak a második felére térünk át, hogy miért nem kezdtem bele, hogy miért nem folytattam a videózást. Most csak ilyen nagy vonalakban elmondom, és majd a másik csatornámról szeretnék ott részletesen beszélni erről, mert számomra fontos, hogy azt a tudást, amit én szereztem a 28 évem alatt, azt át tudjam adni másoknak. Azóta elég jártas lettem a pszichológiában, és sokat értem. Az, hogy ez kialakult nálam, sok tényezőnek egyszerre kellett megtörténnie. Vannak a múltban található traumáim, amiket én nem gondolok traumáknak, de mégis azok. Az egyik az, hogy én 7 éve, nem sokára 8 éve van az, hogy én tervezek matek, fizika szakra bejutni, de azóta sem indul a szak. Ezért én nem tudok matek, fizika tanári szakon tanulni az egyetemen. De bekerültem az egyetemre, meg én ezelőtt már voltam villamosmérnöki szakon, Debreceni Egyetemen, meg ugyanitt a Nyíregyházi Egyetemen műszaki foszk szakon, de azokat mind ott hagytam, mert én tanár akarok lenni. De most is jelenleg itt vagyok, és matematika történelem szakon úgy az egész gimnázium alatt 2-esre álltam történelemből, és csak azért lett 4-es a történelem érettségim, mert hibátlan lett a szóbelim, mindezt úgy, hogy én azt se tudtam, hogy milyen tételek vannak, és ami tételt húztam, az a C-hek volt, kaptunk annyi forrást, hogy abból tudjak pár dolgot mondani, de az én történelemtanárom annyira kedves volt, ha lehet ezt így mondani, hogy 50 pontból 50 pontot adott nekem, úgy, hogy szerintem kb. 20 pontot érdemeltem volna. Ezt a tanárt amúgy 1 évre rá ki is rúgták azért, mert túlpontozott érettségén. Szóval csak ennek köszönhető vagyok matek történelem szakon. Fontos, hogy most már a csatornával kapcsolatosan nem fogok mondani semmit a videóban, szóval ha csak ezért kattintottál ide, akkor már nem kell tovább nézned a videót, csak akkor nézd tovább, hogyha érdekel az én személyem. Azért jöttem matematika történelem szakra 3 évvel ezelőtt, mert az volt a tervem, hogy sőt, nem, még visszább kell menni, szóval elejétől, amikor én ide jelentkeztem, mielőtt felvettek az egyetemre, matek kémia tanári szakra, és második helyen pedig matek technikára. Kérdezhetitek, hogy miért nem matek fizikára jelentkeztem.
Ugye azért, mert abban az évben nem lehetett jelentkezni matek fizikára, mert nem akartak egyáltalán indítani szakot, mert már nem is reménykedtek, hogy lesz elég ember. Meg ugye politikai okai vannak, pénzügyi, mindegy. Ezért gondoltam, hogy jó van, akkor én jelentkezek matek kémia tanári szakra, mert amúgy a kémia is érdekel, amúgy a biológia is érdekel, földrajz is. Mindegy, csak természettudományos szak legyen a matek mellé, mert nekem a matek a fő, a main útvonalam. A másik bármi más legyen, csak érdekeljen. Szóval ne szenvedjek végig 5 évet a történelemmel csak azért, hogy matek tanár lehessek. Úgyhogy én a történelmet nem azt mondom, hogy nem szerettem, csak nem az a tantárgy, amit én szeretnék tanítani. Csak a végül jelentkeztem matek kémiára, matek technikára. Eltelt pár hónap, és akkor nem volt nyár közepe, hogy kiirdessék a ponthatárokat. De én néztem a felnőtt.hu-n, hogy 0 pontot számol matek kémiára nekem. És akkor én megnézek, hogy miért. Ugye én azzal a tudattal jelentkeztem matek kémia szakra 3 évvel ezelőtt, hogy úgy, mint régen, 6-7 évvel ezelőtt, lehet, hogy régebben úgy volt, hogyha az embernek volt egy természettudományos szakból érettségie, akkor tegyük fel, azt mondom, hogy fizika, akkor te azzal mehettél kémia tanárnak is, fizika érettségi eredménnyel. Ezt eltörölték pár évvel ezelőtt, amiről én nem tudtam. Ezért, ha neked fizika érettségid van, akkor max technika tanárnak tudsz menni, fizika tanárnak tudsz menni, nem tudja a matek mellé, meg még talán informatika tanárnak. De még ez sem biztos. Ez eléggé szíven ütött engem, és reménykedtem, hogy matek technikából jelentkezik elég ember, vagyis pontosabban a technika szakból, matekból is, hogy induljon a szak. Megtörtént a ponthirdetés, és kiderült, hogy nem indítanak matek technika szakot. Mindezt úgy, hogy albérletben laktam, mindegy, ez hosszú történet, nem számítanak a részletek egyelőre. Itt az a lényeg, hogy megnéztem, még azért nem adtam fel a pótfelvételit, és ott lehetett jelentkezni pótfelvételűvel matek angol szakra és matek történelem szakra. Na már most az angol érettségém is épp hogy 3-as lett, mert amikor én még gimnáziumba jártam, nem tanultam az angolt, és nem nagyon néztem angolul videókat. Mára már szinte 90%-ban angol nyelvű videókat nézek, szóval az angol tudásom megvan, hogy megértsem az angolt, de amúgy beszélni nem tudok angolul, csak nagyon nyögvenyelősen, meg a nyelvtan nem tudom. Szóval az ki van zárva, hogy én angol tanárnak menjek. Ez kizárt dolog, mert nem tudom. Történelem tanárit meg még jobban ki kéne zárnom, de végül úgy döntöttem, hogy arra jelentkezek, mert arra nagyobb eséllyel vesznek fel, mivel ott 60%-os lett a matek érettségim, úgy pont 4-es. Iszok vizet, ti is igyatok, fontos a hidratáció. Végül az a céllal jelentkeztem matek történelem szakra, hogy felvesznek engem ide matematika történelem szakra, és csinálom a matematika, a pedagógia és a pszichológia tantárgyakat 1 éven keresztül, és szakot váltok majd, ha indul olyan szakpár, ami érdekel engem, mert ahhoz már nem kell feltétlenül az a bizonyos érettségi. Szóval ha indult volna utána 1 évre rá a matek kémia, spoiler, nem indult, meg semmilyen olyan tantárgy, olyan szakpár, ami engem érdekelt, akkor én át tudtam volna jelentkezni. Szóval letelik az 1 év, elképzelitek, letelik az 1 év, és most próbálok visszagondolkozni, visszaemlékezni, hogy volt. Ja igen, megvan. Szóval letelt az 1 év, megcsináltam a matek tantárgyakat, pedagógia tantárgyakat és a pszichológia tantárgyakat. Mindeközben én már októberben, szóval az első év októberében kerültem mély depresszióba, ahol is olyan szintre jutottam, hogy szinte minden egyes nap az öngyilkosságon gondolkoztam. Képtelen voltam rávenni magam, hogy zuhanyozzak, hogy fogat mossak. Szinte csak a gyorskaja függőségemnek éltem, és ami pénzt kerestem, amíg kerestem, mert ugye én futárként dolgozok, szóval most is dolgozok, azt mind gyorskajára költöttem, semmi másra. És az a gond, hogy én nagyon nagy étkű vagyok, még ha nem is látszik rajtam, de azért a McDonald'sból 7000 forint értékbe kell lennem, hogy jól lakjak. Hogy azt az érzést kapjam meg, hogy én most ezt megérdemlem, és ennyit kell ennem. Mármint nem megérdemlem, hanem most ez kell ahhoz, hogy boldog legyek. Szóval így végigcsináltam az egészet, közben én mentálhigiénére kezdtem járni, ahol egy fél évre rá kiderült, szóval addig én nem tudtam az elején, fél évre rá derült ki, hogy én nem csak lusta vagyok, hanem depressziós. Ekkor én szóltam is
a metahigiénis tanáromnak, hogy segítsen bejutni a pszichiátriára, mert attól félek, hogy öngyilkos leszek. Megnéztem egy podcastet ezzel kapcsolatosan, és akkor kezdtem el gondolkozni rajta, hogy ez veszélyesebb lehet, mint ahogy gondolnám. Én azt gondoltam magamról, hogy én biztos soha nem fogom megcsinálni, és mai napig ezt gondolom. De abban a podcastben el lett mondva, egy pszichiáterrel volt beszélgetés, Kadarkai Endre műsorába volt. Ha valakit érdekel, akkor írja le kommentbe, és belinkelem neki, melyik az a videó. Ott beszélt a pszichiáter arról, az adott embernek az egyik szülője, csak az egyik szülője megkísérel az öngyilkosságot, csak meg kell kísérelnie, nem kell sikerülnie. A megkísérelés az ugyanolyan, mint a öngyilkos lenne. Az 40-szeresére növeli az esélyt annak, hogy a gyermeke is öngyilkos lesz, mintha nem tette volna meg egyik szülő sem. Ekkor én így elgondolkoztam, így basszus, akkor ez rám igaz, mert most nem mondom el, de így gondolhatjátok, hogy akkor az egyik szülőm már megkísérelte. Akkor már ugye fél éve jártam mentálhigiénére az egyik pszichológus tanáromhoz, és akkor mondtam neki, hogy kérlek, segíts nekem, hogy tudok bejutni pszichiátriára. És ő segített nekem, és mentem a pszichiátriára, hát a Nyíregyházi kórházba, és aki már járt ott, akkor tudja, hogy milyen körülmények vannak ott. Mindegy, nem ragozom tovább. Annak köszönhetően kiderült ténylegesen, hogy mély depresszióba kerültem, és még mellé bipoláris is vagyok. Ami azt jelenti, hogy intenzív hangulatingadozásaim vannak. Szóval általában van a szerotonin szint, ami a boldogságnak a szintje. Nagyon leegyszerűsítve. És egy egészséges embernek így ingadozik, szóval viszonylag középen van általában. Ha valami rossz dolog történik, akkor ennyire lemegy egy kicsit, de utána visszamegy. Ha valami boldog dolog történik, akkor meg felfele megy. Boldog dolog, olyan dolog történik, ami boldogságot tud okozni, akkor csak kicsit felfele megy. Na a bipolárisnak meg tegyük fel így megy szinten, és semmi oka nincs az illetőnek, és így felmegy a boldogság szint. Semmi ok. Egyszer csak így boldog vagy, geci. Nem tudod miért, de boldog vagy. Olyan geci motivált vagy, bazd meg, hogy azt mondod, hogy megváltod a világot. Ez így fent megy, akár mondjuk 1 órán keresztül. Azt hiszed, hogy helyre rakod magad, tényleg most mindent összeszedsz. De az a gond, a szervezet ez nem tudja fenntartani sokáig, és ugye lemegy normál szintre, és az alá jóval lentebb megy. És ez ingadozik. Több embernek változó, hogy hogyan. Valakinek akár egy fél napon keresztül nagyon boldog, és utána a napnak a másik felében meg öngyilkos akar lenni. Nekem általában olyan, hogy mondjuk felmegy vagy 1-2 órán keresztül, és utána lezuhan. Ezt amikor megtudtam, boldogsággal töltött el az információ, mert én egy eléggé racionális ember vagyok, és engem nem a mások általi motiválás, vagy a szeretet, vagy a törődés segít nekem, hanem inkább az, hogy tudom, hogy mi a bajom, és hogy mi a megoldás a bajomra. Mert azzal, hogyha valaki motivál, hogy sikerülni fog, csináljad, attól még nem kezdem el csinálni. De hogyha megtudom az okát annak, hogy én miért nem csináltam eddig azt, amit kéne csinálnom, mondjuk lezuhanyozni, akkor az a tudás, hogy én megszereztem ezt a tudást, egy olyan motiváció töltettel ruház fel, hogy én képes vagyok annak köszönhetően, tegyük fel, 3 napig tartani azt, hogy én csináljam azt, amit kell csinálnom. Szóval ennek köszönhető is van az, hogy én nem kezdtem el a csatornát. Most is nagy nehezen vettem rá magam arra, hogy én ezt a videót megcsináljam. Félek a csalódásról, hogy másnak nem fog tetszeni. Úgy, hogy amúgy, ha másnak nem fog tetszeni, amúgy nem érdekel. Szóval, hogy ott le fogja írni, hogy szar, amúgy engem nem zavar, hanem engem az zavar, ha nekem nem fog tetszeni. Ha utólag kiderül, hogy nem olyan lett a videó, hogy én akartam, de most úgy döntöttem, hogy leszarom, hogy milyen lesz a videó, ezért ilyen szar minőségben, szar mikrofonnal, szar kamerával, a laptopnak a kamerájával veszem fel, szar fénnyel, intellektuális megfogalmazások, szóval nem éppen megfelelő fénnyel, de akkor is megcsinálom, és igyekszek nem a tökéletességre törekedni, hanem minden egyes videóm egy tanulság legyen, amiből tanulok, hogy hogyan csináljam jobban. Többet erről ebben a videóban nem beszélek, mert ez csak egy matek oktató YouTube csatorna, ahol szórakoztatóan oktatunk. Azt majd a másik csatornámon, ahol nagyon őszintén, nagyon mélyen, nem köntörfalazva el akarom mondani, amit szeretnék. Szó szerint mindent, amit a YouTube elbír, vagy az embereknek a tűrő képessége tabu témánk iránt.
olyan tabu témákról is szeretnék beszélni, amikről mások nem mernek beszélni, vagy akár mernének beszélni, de megosztani nem merik, mert félnek mások véleményétől. Én ugye olyan ember vagyok, aki szinte bárkivel, mindent meg tud osztani bárkivel. Belőle nem kell kiszedni, mert ha valaki kíváncsi rá, én szívesen elmondom, hogy milyen traumáim voltak az életemben. Most jelenleg mi a bajom? Elmerem mondani, hogy volt olyan, hogy 30 napig nem zuhanyoztam, hogy el tudom mondani, hogy most jelenleg itt van egy csomó ruha, meg minden szar az ágyamon, és 2 hónapja kéne már ruhát mosnom, és még mindig nem vettem rá magam, és még vannak olyanok, amiket most ebben a videóban nem mondom el. És most ugye, ha megnézitek, hogy hány percnél tart a videó, ugye a vágott videó, ami fel van töltve, valójában most járok 1 óra 1 percnél a felvételnél, szóval ki tudjátok számolni majd, hogy én mennyi percet vágtam ki a videóból, mert amúgy így ültem, mert nem tudtam megfogalmazni, amit akarok a legelején. Egyszerűen félve beszéltem, meg amúgy folyamatos szóismétlés volt, nem tudtam megfogalmazni, amit akarok, és látszik, hogy a végére meg egyszerűen így már így belejöttem, szóval most nagyon motivált lettem. Az, hogy én elkezdtem ezt a videót, az számomra egy nagy mérföldkő, mert 2,5 éve szerettem volna már ezt a videót megcsinálni, amit én most megcsináltam. Szóval van rá esély, hogy most újra elkezdek tartani gyártalmat. Megint gyártalmat, geci. Nem gyártalmat, hanem mit? Tartalmat. De miért mondom, hogy gyártalmat? Honnan ered ez nekem? Gyártani tartalmat, vagy tartani gyártalmat. Na mindegy. Szóval most befejezem a videót. Befejezem a videót. Köszönöm, aki végignézte a videót, mind a 2 barátomnak, aki talán végignézi. Mármint nem 2 barátom van, hanem akiknek elküldöm, és akik még talán végig is nézik, vagy közösen megnézik velem. Akit érdekel, megnézheti a másik 3 videómat, de amúgy nem valami jók lettek, de amúgy viszonylag büszkék vagyok rájuk, mert én magam megnézem, és nekem amúgy tetszik, csak tele van hibával, amiket kivághattam volna, vagy máshogy csinálhattam volna meg. Szóval, hogyha érdekel ez a csatorna téged, és szeretnél egy majd szórakoztató matematika oktató csatornát követni, akkor iratkozzál fel. Ha tetszett a videó, de mit tetszett benne, akkor lájkoljad. Remélem találkozunk a következő videóba, ami csak rajta múlik, hogy megtörténik, vagy sem. Minden jót kívánok nektek! Szóval van rá esély, hogy most újra elkezdek tartani gyártalmat. Megint gyártalmat, geci. Nem gyártalmat.